No, a kis humor után következzen a vers mindenkinek. Tavasz lévén következik Petőfi Sándor a Tavaszhoz című kedves verse. Fogadják szeretettel. Ifjú lánya a véntélnek, kedves kikelet. Hol maradsz? Miért nem jelensz meg a világ felett? Jössz te, jössz te, várnak régi jó barátaid. Vondd föl a kék ég alatt a fák zöld sátrait. Gyógyítsd meg a beteg hajnalt, beteg most szegény. Oly halványon üldögél ott a föld küszöbén. Áldást hoz majd a mezőre, ha meggyógyítod. Édes örömkönnyeket sír, édes harmatot. Hozd magaddal a pacsirtát, nagy mesteremet, aki szép szabad dalokra tanít engemet. S ne feledd el a virágot, ne feledd el ezt, hozd belőle, amennyit csak elbír két kezed. Nagyobbodtak a halálnak tartományai, s bennök sokan a szabadság szent halottai. Ne legyenek szemfedőtlen puszta sír alatt, hínsd reájuk szemfedőül a virágokat. E szép verssel búcsúzom ma önöktől, és fogadják szeretettel a műsor utolsó részében egy régi, humoros, közkedvelt műsort. Biztosan sokan emlékeznek a Szeszélyes évszakokra. Jöjjön most Szeszélyes évszakok tavasz kiadása Antal Imre és Kudlik Júlia főszereplésében. Én kívánok önöknek nagyon szép hétvégét, remélem eljön végre az igazi tavasz, viszontlátásra jövő pénteken.